találunk, és ehhez szeretnék gyakorlat, illetve egyéb segítséget kapni. Nyugdíjas műszaki mérnökként kíváncsi vagyok arra, hogy mik azok a lehetőségek, amit egyértelműen, jogosan, törvényesen alkalmazni lehet. Tulajdonképpen mi egyes elemeit alkalmazunk ennek a kafetériának, és azt várom az előadástól, hogy megtudjam, hogy mi az, amit jól csinálunk, és mi az, amit másképp kéne, hogy csináljunk. Gyakran viták vannak a kafetéria rendszer juttatásaiban. Remélem ezen a tanfolyamon sikerül ezekre a kérdésekre feleletet adni. Én egy 100 fős üzem főkönyvelője vagyok, és azért jöttem el erre az előadásra, hogy a természetbeni juttatásokért a kafetéria rendszeréről bővebb információt kapjak. Éppen most szeretnénk bevezetni egy kafetéria rendszert a teljes létszámra 6300 főre. A mai előadástól azt várom, hogy választhatunk azokra a kérdésekre, amik bérenkívüli juttatások jogi hátterét érintik, mégpedig a finomságokra, azokra, amikkel egy kafetéria tanácsadó is összetalálkozhat a gyakorlata során. Én azt gondolom, itt a Milton Kft. Rendezvényén, ahol megbízható tudást ígérnek nekem, megtalálom ezeket a válaszokat. Még meg tudnám ajánlani ezt az előadást. Köszönöm szépen, megkaptam, amit az előadástól vártam. Rendkívül jó volt az előadás, amit hallottam. Az előadástól sokkal többet kaptam, mint amire számítottam. Ügyesként, hanem HR-esként én azt vártam, hogy kicsit bővebben megismerem az adminisztratív hátterét a természetbeni juttatásoknak, illetve mit és hogyan és mi a vonzat, és azt gondolom, hogy ezt megkaptam. Nagyon átfogó volt az előadás a juttatások vonatkozásában, tehát teljes körülnek mondható. Nagyon jól felkészült és egy nagyon talpalesett előadóval találkoztunk, aki minden kérdésünkre kimerítő választ adott. Nagyon jó színvonalú és nagyon jó szellemben előadott előadásunk volt, úgyhogy nekem tetszett. Sok hasznát fogjuk venni a munkákban ennek a